2025-ben a játékszínben 428 előadás volt. A játékszín 144 000 néző nézi. Ez nagyon komoly. Hát én úgy örülök, de egyébként tényleg, hát persze az ember mindig meglepődik az ilyeneken, és tényleg őszintén, tehát őszintén örülök annak, hogy a közönség így gondolt rám, meg hogy annak is, hogy a Da Vinci-nek ekkora sikere van, annak, hogy én nagyon örülök, hogy a Da Vinci kódot bemutattuk, és érezhető volt már a próbák közben, hogy ez egy jó előadás lesz. De azért nem könnyű téma, tehát nem könnyű ezt érteni, és mégis a nézőket végig lehet rajta vezetni úgy, hogy értik, szeretik, és hát hogy ennyire szeretik. És nagyon örülök a Petra díjának is, tehát ez is azt jelzi, hogy ez egy valóban nagyon jó előadás, ami született, és jó az, hogy ezt így becsülik. Na. Hát én pont akkor fogalmaztam meg magamban, amikor láttam kijönni a többi embert, akik előttem díjat kaptak, a kollégákat, hogy bárki bármit mond, amikor egy művészt megkérdeznek, vagy háttér dolgozót, bárkit, hogy milyen érzés szakmai elismerést kapni, vagy közönségdíjat kapni. Tényleg azt tudom mondani legőszintébben, hogy nagyon jó érzés, mert egyszerűen nem is az, hogy amit kap az ember, hanem az, hogy ez azt jelenti, hogy látlak, látszódsz, rajta van a térképen a neved, látjuk, hogy dolgozol, látjuk, hogy itt vagy velünk, vagy létezel. Ez nagyon jó elismerés egy művésznek, egy dolgozónak. Ez nagyon jó eső, tényleg ez felbecsülhetetlen. Én nem számítottam egyik díjra sem. Én azért már nagyon, tényleg őszintén mondom, hogy azért, hogy itt lehetek ebben a teátrumban, én azért nagyon hálás vagyok, és nagyon szerencsésnek érzem magamat, hogy itt dolgozhatok, és ilyen körülmények között, ilyen kollégákkal, mert a színház az csapatmunka. Ezt mindig el szoktam mondani, azt, hogy az ember felmegy a színpadra és megcsinál egy szerepet, amögött nagyon sok ember munkája van. Az öltöztetőtől, a hangtechnikustól, az ügyelőtől, a kollégák, a partnerek, ugye, hát a súgó, a kellékes, annyi mindenki hozzátesz ahhoz, hogy te olyan tudj lenni egy este alkalmával, amilyen. És ez valahogy nem működik nélkülük. Ez egy nagyon nagy összjáték, csapatmunka, úgyhogy én mindenkinek köszönöm azt a munkát, amit együtt tölthettünk eddig, és remélem, hogy még sok szép közös út vár ránk.